feketeöves 20-30 éve megtért keresztény embereknél is, hogy most akkor bűnös vagy megváltott vagy. Sziasztok! Ebben a videóban arról lesz szó, hogy valójában most akkor bűnösök vagyunk, hogy megváltottak, hogy mi is a megszentelődés, mi a megtérés, mi az üdvösség. Szóval egy ilyen átfogó témát szeretnék nektek most így elmondani, mert úgy látom egyébként sok kommentből az derül ki, hogy az emberek egyfajta fogalomzavarban vannak ezekkel a dolgokkal kapcsolatban, hogy mi is igazából az üdvösség, annak mi a feltétele, van-e elveszíthető ugye az üdvösség, erről már volt szó korábban. Szóval itt is kezdeném. Az üdvösség ugye az, hogy örök életünk van a Jézus Krisztusba vetett hitünk által. Tehát nem lesz majd örök életünk, hanem már örök életünk van itt a Földön. Nagyon fontos, hogy az örök élet itt a Földön elkezdődik. És ez egy nagyon-nagyon jó hír. Ez így röviden, tömören az üdvösségünk ennyi. Ugye az Atya szeretné helyreállítani velünk, és helyreállította velünk a kapcsolatát, megbékélt a világgal. Jézus Krisztus bemutatott áldozatával engesztelődve megbékélt a világgal. És éppen itt lenne az ideje, szoktam mondani, az emberiségnek is végre megbékélnie Istennel. Mert ő már mindent odaadott. Tehát ennél többet már nem tudod adni. Hogy a legértékesebb dolgot feláldozta, érted és értem. Ez szerintem önmagában is elég arra, hogy elfogadjuk azt, amit egyébként ingyen ad egy ajándékot, kegyelemből. Ez pedig az üdvösség. Mert velünk akar lenni az örök életben, az örök kivalóságban, ahol nincs tér és idő. Nem lehet ezt behatárolni, az örök életben akar velünk együtt lenni. Ez szerintem elég jól hangzik, de döntsétek el ti. Szóval az üdvösség az röviden, tömören ennyi. A bűneink ellenére elfogad minket Isten is. Szeret minket, és a hitünket nézi, a szívünket nézi. És igaz hitet fog keresni Jézus majd, mikor újra eljön. Megigazulás. Ez körülbelül majdnem, hogy egyenlő ezzel. Tehát a megigazulás, amikor te elfogadod azt az ajándékot, azt a kegyelmet, amelyet a mi Úrunk Jézus Krisztus bemutatott áldozata által nyerhetünk el. Tehát elfogadod, ennyit kell tenned, hogy elfogadod, mert ez egy ajándék. Nem tudod elnyerni, nem tudod megszerezni, nem tudsz érte futni, nem azért, aki fut, sem nem azért, aki akarja, hanem egyedül a könyörű Isteni. Szóval ő könyörült rajtad, könyörült rajtam, és higgyétek el, ha rajtam könyörült, akkor rajtatok is. Szóval, elfogadod ezt az ajándékot, és megigazultá válsz. Nem a cselekedeteid miatt, nem azért, mert ezt megtetted, hanem Jézus cselekedete miatt. Soha nem arról szó lesz, hogy te mit tehetsz Istenért, hanem hogy Isten mit tett, érted? Tehát megigazultá váltál. Megtértél. Ezután elindul egy élethosszan áttartó folyamat, amit megszentelődésnek hívunk. Ez a megszentelődés sokak szerint, az én véleményem szerint, és az ige tükrében is egyébként, tévesen úgy gondolják, hogy az üdvösség megtartásához elengedhetetlen. De ez nem így van. Nem tudod megtartani az üdvösséget, ez egy ajándék, azt nem lehet elnyerni. Nem az van. Tehát az Atya nem úgy működik, mint te vagy én, hogyha a gyereket rosszul viselkedik, adtál neki egy ajándékot, akkor azt visszaveszed tőle. Ismerjük az exercise book. Felike, hogyha kimegy a démon, akkor megkapod a mountain bike-ot. Felike, menjen ki a démon, akkor nem kapod meg a mountain bike-ot. Na Isten, nem így működik. Értitek, hogy mit szeretnék mondani? Nem az van, hogy odaad valamit, majd utána hirtelen visszaveszi. Ő nem emberként gondolkozik. Az ő gondolatai magasabbak, mint a miénk. Az ő utai magasabbak, sokkal, mint a miénk. El nem tudjuk képzelni, hogy valójában ugye ő hogyan is működik. Megismerhető az igéből, de teljesen 100%-osan soha nem fogjuk megismerni. Ezt majd az örök életben valószínűleg erre lesz időnk. Szóval a viccet így félretéve, nagyon fontos dolog az, hogy nem úgy működik, mint mi. Hanem ha ő odaad valamit, akkor az a tiéd. És amikor a neveden szólít, és azt mondja, hogy enyém vagy, amikor a fiaként kezel, aki egyébként az egyszülött fia, Jézus Krisztus meghalt a kereszten, és téged is úgy kezel, mint őt, mert ő egyedül jogosult arra, hogy bemenjen a mennybe, és te mehetsz be a mennybe, akkor azt nem veszi el tőled, ezt egyszerűen meg kell érteni. És ne vágyjunk arra, hogy a másik embertől elvegye Isten az üdvösséget. Mert ez is egy óriási probléma. Szóval a megszentelődés nem egyenlő azzal, hogy az üdvösségedet te megtartod. Mert aki mindvégig kitart, az üdvözül lesz, ezt szokták magyarázni, de mindvégig a hitben kell kitartani. A hitben. Mert igaz hitet fog Jézus keresni.
És az igaz hit az az, hogyha tudod magadról, hogy nem vagy képes egyedül, csak Jézussal. Mert a megtéréskor tudtad ezt, így tértél meg, így váltál, megigazultál, és a megszentelődés útján is tudnod kell ezt, hogy egyedül nem megy. Ennyi. És ebben a hitben kell megmaradnod Jézus Krisztusba kapaszkodva, a keresztre nézve folyamatosan. Szóval a megszentelődés, a jellemfejlődés egy nagyon-nagyon jó és fontos dolog, hogy a saját és a környezetedben élők élete könnyebb legyen, jobb legyen. De ha nem leszel 100%-osan tiszta, úgy, ahogy azt egy másik ember elvárja, akkor a másik ember nem mondhatja rád azt, hogy neked már nincs üdvösséged. Ezt szerintem nem akarok vulgáris lenni, de engem kiakaszt, amikor valaki azt mondja a másik embernek nincs üdvössége, mert mondjuk elvált, vagy mondjuk ezt csinálta, vagy mondjuk azt csinálta. Szerintem itt meg kellene állni egy pillanatra is, elgondolkozni nagyon azon, hogy vajon ki adott nekünk felhatalmazást arra, hogy mi megmondjuk, hogy kinek van üdvösség és kinek nincs. Senki nem adott erre jogot. Senki. Nem ülhetünk be az ítélő székbe, hadonászva Jézus helyett, hogy ki hova megy, meg merre. Mert ez egy elég nagy probléma. Szóval a megszentelődés nem egyenlő az üdvösség megtartásával. És az üdvösséget kegyelemből kapjuk. Hitáltal, nem cselekedetekért, hogy senki ne kérkedjék. Nagyon fontos. És nem mehetünk vissza a törvény alá, mert ami a törvény alatt van, az átok alatt van. Galata levél gyönyörűen bemutatja azt, hogy mit is jelent az, amikor az emberek visszamennek a világba, az akkori világba, visszamennek a testi dolgokhoz. Nem azt jelenti, hogy paráznaság, nem tudom mi, testi dolgokhoz. Az Ószövetség egy testi szövetség volt, amelyet Izrael népével kötött az Isten. Visszamenni a testi dolgokhoz, visszamenni az, hogy áldozunk, visszamenni a törvény alá, visszamenni a tisztálkodási parancsokhoz, meg a millió olyan dologhoz, amit egyébként nem tudtak megtartani. És reggeltől estig áldoztak, orvézésig, mert ez volt. És nem váltak igazzá. Csak Jézus Krisztus által válhatsz igazzá, ha őt elfogadod, az ő áldozatát. És aki hisz benne, és ezt maga Jézus mondja, aki hisz benne, az átment a halálból az életbe, sőt, ítéletre sem megy. És ezt nem lehet megérteni, hanem el kell fogadni. Ez ennyire egyszerű. Szóval ideje lenne végre eldöntenünk azt, feketeöves 20-30 éve megtért keresztény embereknél is, hogy most akkor bűnös vagy megváltott vagy. Bűnös vagy megváltott vagy. Mert a kettő együtt nem működik. Ha megváltott vagy, és végigmentél ezen a folyamaton, hogy megigazulás, üdvösséged van, megszentelődés útján haladsz, és becsúsznak hibák, vétkek, akkor te nem bűnös vagy, hanem megváltott vagy, aki hibázik. Szent vagy, ezt mondja rólad az Isten. Akkor te nem mondhatod azt magadról, hogy bűnös vagy. Én sem mondhatom magamról, hogy bűnös vagyok. Ez az ördögnek az egyik legnagyobb csele, amikor elhiteti veled egy-egy bukás után, hogy te bűnös vagy, holott te már Krisztusban a te identitásod egy megváltott ember. Egy újjászületett, megváltott ember vagy. És ez nem mindegy. Nagyon nem mindegy. Mert tönkreteheti az életedet. És rengeteg valláskárosult ember van emiatt, mert emberek is elhitették a másik, hogy te bűnös vagy. A bűnöd miatt ez meg az. Nem így van. Szóval valaki egyszer megváltott, az nem lehet többé bűnös. Elmondom, hogy miért. Isten nem azonosul a bűnnel. Viszont Isten azt mondja rólad, hogy te az Isten fia vagy. A Jézus Krisztusba vetett hit által azok az Istennek fiai, akiket a Szent Szellem, a Szent Lélek vezet. És akiket elpecsétel magának a Szent Szellem, az a bizonyítéka ugye annak, hogy üdvösséged van. Szóval ha a Szent Szellemmel, Szent Lélekkel van kapcsolatod, az Atyával van kapcsolatod, és egyébként egy-egy bűn után érzel magadba egyfajta killódást, egyfajta, nevezzük lelkiismert fordulást. Ez a legnagyobb bizonyítéka annak, hogy neked üdvösséged van, hogy te újjászületett vagy. Től a bűnt elkövetted, és nem vagy bűnös, hanem szent vagy, tökéletes vagy. Legyetek tökéletesek, ahogyan az Atya is tökéletes. Ez a tökéletes szó, ha megnézzük az eredeti görög szöveget, az nem azt jelenti tökéletesen és szentnek, amit mi gondolunk így elsőre, hanem azt, hogy mindig a kalapács példáját hozom, már lejár a feje,
rozsdás is, szákák is kiállnak a nyeléből, de ha be tudod ütni a szöget vele a falba, akkor az tökéletes volt az adott feladatra. Nem hibátlan, hanem tökéletes. Te is így vagy, és én is így vagyok. Nem leszünk hibátlanok, de tökéletesek leszünk arra a feladatra, amire az Isten minket elhívott. És ez ilyen egyszerű. Szóval el kell dönteni végre, hogy bűnös vagy-e, hogy megváltott. De ha megváltott vagy, akkor nem mondd magadra többet, hogy bűnös. Ne azonosíts magad bűnösként, mert akkor hazuggá teszed Istent, ugyanis Isten azt mondja rólad, hogy te szent vagy. És Istennek nincs közössége a bűnnel. Tehát ha te Isten fia vagy, és megigazoltál a Jézus Krisztusba vetett hited által, és örök életed van, mert az van, akkor te már nem vagy többé bűnös. És ez egy nagyon fontos dolog, és így álljatok ellen az ördögnek, amikor megkísért ezzel, mert elbuksz. De utána jön az ördög, hogy ne menj az Atya elé. Ne csináld ezt, ne csináld azt, mert bűnös vagy, nem vagy méltó. Ezek a gondolatok nem a tieitek. Ezeket az ördög ülteti el bennetek, és próbál irányítani. Például, amikor imádkoztok, és mondjuk nem hangosan imádkoztok, mert előfordul. Vannak-e olyan gondolataitok közben, amik nem összeegyeztethetők az imádsággal, az Istennel való kapcsolattal? Persze, hogy vannak. És elszégyellitek magatokat, stb. És azok nem a ti gondolataitok, hanem az ördög próbál elplántálni bennetek gondolatokat, hogy érezzétek, hogy nem vagytok méltóak, hogy ne menjetek oda az Istenhez. Viszont amikor hangosan imádkozol, akkor nem nagyon vannak ilyenek. Akkor nehezebben megy az ördögnek. Nem tudja irányítani a gondolataidat, el tudja benne ültetni, utána már te pörögsz rajta. Ez egy ilyen dolog, és van ez a harc, de álljatok ellen az ördögnek, és elfut tőletek. Szóval amikor megkísért titeket az ördög, és azt állítja rólatok, hogy bűnösök vagytok, és próbálja veletek elhitetni azt, hogy bűnösök vagytok, akkor álljatok ellene neki. Mert megváltottak vagytok Krisztusban, és szentek. Sziasztok!